mi? Hihetetlen, hogy csináltad, hogy ennyi ember van itt, meg a zene cucc? Én azt hittem, hogy csak egy kis összejövetel lesz. Ez egy kis összejövetel. Egy a sok kis összejövetelből, ezért van a házunk, tesó. Ja. Jól érzed magad, nem? Baromi jó. Őszintén. Baromi jó. És mi lesz a színpadon? Talán valamelyik lesz banda? Ja, pontosan. Koncertet ad egy alternatív suli zenekar. Ja. Az enyém 6 speaker city. 3,5 milliót érek, vagyis ennyiről tud a kormány. Több hangosító motyó van itt, mint egy kis koncerten. Azt hitted, egy tűzoltó zenekarért csapok ilyen állatfelhajtást? Állj úgy, hogy lásd a színpadot. Elnézést! Bocsánat, csak át szeretnék odaütni az ajtóhoz. Oda, hogyha nem baj. Ez az a csávó, akiről meséltem, ez az ő háza, igen! Hello, haver, mi a helyzet? Nem, az a barátom Mitch! Összekeversz vele, az Mitch, az övé a ház, igen. Oké, mindegy, haver, nyomj ebből egy kört, meg kell Ja, húznod. húzd meg, öcsém, húzd! Rendesek vagytok, de azt mondtam az asszonynak, hogy ma nem iszom. És amellett holnap nagy napom lesz. De ti csak bulizzatok. Nagy napod! Mit csinálsz? Hát, nagyon takaros kis szombatunk lesz. Elmegyünk tapétát venni. Tapétát? Veszünk tapétát, talán parkettát is. Ilyesmi, talán barkácsáruházba is megyünk. Nem tudom, lesz rá időnk? Na jó, tudjátok mit? Add csak ide. Egy lemegy. Egy lemegy. Egy lemegy. Egy lemegy. Megcsináld! Egy lemegy. Hajrá, baby! Rajta. Hajrá, baby! Erről van szó! Töltsd tele megint! Minden jó! Olyan jó! Olyan jó, mikor a szádhoz él, olyan jó! Köszönöm, ember. Egész évben ez megy majd a házban, úgyhogy nehogy kiégjetek ma éjjel. Nagyon köszönöm, hogy eljöttetek a hivatalos Mitch Martin békefesztiválra. Ha valaki nem tudná, ki az a Mitch Martin? Ő az a nagyon sikeres, nagyon fertőzésmentes úr a minibár mellett. Köszi. És most, hála a Speaker Citynek, ahol akciós áron kapható minden a csipogótól a DVD-ig, nagyon forró fogadtatást érdemel a színpadon. Barátom, a kedvencetek, Mr. Snoop Dogg! You know what? I'm thinking of a master plan. Cause ain't nothing but sweat inside my hands. So I dig into my pockets, all my money is spent. So I dig deeper, but still coming up with less. So I start my mission, leave my residence. I'm thinking, how can I get some dead president? A pen and a paper, a stereo with tape up. Me and woman chicken a big fat plate of chicken wings, cause that's my favorite. Hé, te vagy az! Ki? Mitch a Palooza, a plakátról! Ó, igen, én vagyok. Király buli, szép munka volt! Hát igen, tudod, a barátaim hozták össze nekem. Most épp úgymond visszaeresztenek a vadonba. Milyen vadonról beszélsz? Semmi. Bocs. Say what, say what? Say what, say what? Oh man. Yeah, yeah. Let's check me out, y'all. It's your body shape, make money,